Lackó csavarja be, Rudolf átszállt Majstorovics feje fölött, illetve Wendt feje fölött, kezezés, és 11-es a játékvezető! Egy kicsit kivár, de hát nem lehet kétszer nem megadni azt, ami ott van. Hát ott van, hát bele is ütött ráadásul. Kicsit még rendezkedik a játékvezető, hajnal fut neki a labdának, és a felső kapufát találja el. Hát miért nincs már egy kis szerencsénk, a fene egye meg? Föllőtt labda, és Majstorovics könnyen gyűjti be, viszont rosszul passzol, ez egy lehetőség. Rudolf két emberrel szemben, Rudolf megtolja a Szabicsnak, Szabics, gól! Gól! 44. perc! De szép játék volt, és Isaacson nem ért ki a kapujából, Szabics meg átpöcizte fölötte. Csak vezet Magyarország, és most nem az ellenfél lő gólt a félidő végén, hanem mi lövünk gólt a félidő végén. Szabics a gólszerző, remek foci volt. Most ők hibáztak, és kihasználtuk a hibájukat. Vezet Magyarország Szabics Imre góljával. Labdát szerzünk, nagyon szellős a védelem, és laposan beteszi Szabics elé, hát ezt tudjuk, így tudjuk őket megverni, és persze, hogy Isaacson elkésik, Rudolf óriási zsugát ad, és Szabics átpöcizi fölötte. Remek foci, vezetünk 1-0. Ezt még nagyon sokszor szeretnénk megnézni. Vezet a magyar válogatott 1-0 arányban. Innen is de jó. 1-0 Magyarország javára. Isaacson lemaradt. Wilhelmssonnak adott gólpasszt. Ki tudta vinni 3 ember között a labdát, és innentől ez a pozícióba került. Itt Pintér nem tudott közbeavatkozni, és sajnos így üres maradt a kapuhoz vezető út. Itt ezt a pozíciót talán jobban be kellett volna kiállni. Nem tudott vele mit kezdeni. Sem játszanak hibátlanul, és ők is fáradtak. Varga lövi meg a labdát, és ez így jól lehet Stiebernek. Stieber nagyon kiérjen. Isaacson, üres a kapu. Vladimir, üres a kapu fölé. Ezt kellett tennie Koman Vladimirnak. Rudolf üresen. Rudolf. Priskin mehet, nincs les, Majstorovics bemarad, csak ki van bent. Priskin még a 16-oson belül. Priskin, belövi, gól! Gól! 90. perc! Most mi lőjük a végén! Rudolf, aki adott egy gólpassz Szabicsnak, és most ő kap egy zseniális passz Priskintől, és fekszenek a svédek a földön, és mi meg ünneplünk odakint. Rudolf 2-1! Vezet Magyarország! Mekkora gól volt! Majstorovics csak elkövette azt a hibát, ami benne volt végig. Rudolf Gergely! És hát sokan érdemelnének gólt ezen a meccsen. Rudolf is, aki elképesztő nagyot dolgozott, adott egy gólpasszt, és most kapott egy zseniális gólpaszt Priskintől. Mekkora gól! Priskin megforgatja őket, Wendt megint benne van, de az már az ő baja. Majstorovics is lemaradt, és középen mindenki Rudolftól indul, adja Priskinnek.